Na, sziasztok, ez az első videóm, és ma magyar donate-tel fogunk foglalkozni. Igazából azért, mert meg szeretném szerezni a Content Creator feliratot, és mai videóban arra gondoltam, hogy pár kódot elhozok nektek, amiből pénzt lehet kapni. Igazából ez a videó sok embernek jól jöhet, mert akik például kezdő, vagy nem írta be a kódokat, vagy nincs bent a DC szeróba, az megtudja most, hogy milyen kódok vannak, és sok pénzt lehet belőle kapni, ezért most nézzük is az elsőt. Az első kódunk az egy kicsit össze-vissza betűből áll, de mondom. ZHRCZZZ, ebből 10 játékpénzt fogunk kapni. A második kódunk az lesz, hogy foci nagy F betűvel, ebből 250 játékpénzt fogunk kapni. A harmadik kód az, hogy 3K member, 250 játékpénzt fogunk kapni belőle. A negyedik kód az a Positive, ebből 500 játékpénzt fogunk kapni. Az ötödik kódunk az, hogy új frissítés, ebből 1000 játékpénzt kapunk. A hatodik kód az, hogy óriási bug, abból is 1000 játékpénzt kapunk. Na hát remélem sok embernek tudtam segíteni ezzel a pár kóddal.